Tehát 2015-től a vadállomány a Szabadkai erdőben megcsappant a migráns krízis miatt, mert ugye állandóan bejárkálnak most is a migránsok, csak kisebb mértékben megrongálták a kerítést, viszont a vadállománynak a nyugalom a legfontosabb előfeltétel, hogy tudjon létezni, szaporodni. Ezért 3 évvel ezelőtt beszállítottunk 60 muflont Szlovákiából, a mai napon pedig 30 muflont és 30 dámszarvast. Ezzel optimális szintre hoztuk a vadállományt, és a vadállomány így tovább tud fejlődni. Itt egyébként tenyésztelepeket fogunk létesíteni, amit 2024-ben fogunk befejezni, tehát 82 hektáron lesz a muflonoknak egy tenyésztelep, 5 részre felosztva, 78 hektáron pedig a dámszarvasoknak, és a tenyésztelepekből tovább szándékozunk élő vadatokat tovább eladni, akiknek, mert a piac azt mutatja, hogy szükség van az élő vadak tovább eladására, úgy, mint ahogy mi megvettük Szlovákiából, úgy mi tudunk tovább Szerbiában, vagy akár a régióban is tovább muflonokat vagy dámvadat eladni. Évvégén, decemberben még a Versec hérségben 77 muflont fogunk behozni, egy 300 hektáros vadaskertbe. Az egész projekt 55 000 euróba került, tehát nem számoljuk a kerítés felállítását, hanem csak ennek a körülbelül 107 muflonnak, valamint a 30 dámvadnak a megvásárlása, és ennek 40%-át a tartományi kormányba és a mezőgazdasági vízgazdálkodási és erdészeti titkárság finanszírozta, többit pedig a Vajdaság Erdély Közvállalat.